Az elmúlt hetekben már többször végigbeszélgetünk, mit kellene születnek hozzá. A gyülekezetben is beszélgetek már erről. Ám ez a nap mégis különleges. És mivel, hogy ez, amit most tesztek, nagyon hasonlít a házasságkötésre, csak itt lelki-szellemi értelemben történik a házasságkötés. Az Úr Jézus Krisztus a kérő, és neki mondhatok igen, ezért természetesen ennyi tanú előtt is ki kell mondhatok, hogy hozzá akartok hallani. Először most közösen kérdésekre válaszolok. Aztán természetesen megerősítitek a hitvallásokat saját személyi bizonyságkérdezekkel, de hadd kérjenek önöket, hogy a föltett kérdésekre legyetek szívesek egyenként, hangosan, saját meggyőződéseteknek megfelelően igennek vagy nem válaszol. Kérlek önöket, hogy legyetek szívesek fölállni, és a gyülekezetet is kérem, hogy mint tanúk legyenek szívesek fölállni, és együtt hallgatni, amit ez a 4 testvérünk válaszol. Hiszed, hogy Jézus Krisztus az Isten egyszülött fia, a megváltó? Bizonyos vagy-e abban, hogy ő nem úgy átlagosan minden ember megváltója, hanem a te személyes megváltód, aki érted halad a Golgotai kereszten? Bizonyos vagy-e abban, hogy az ő vére árán bűneid megbocsáthattak? Bizonyos vagy-e abban, hogy feltámadásáért Isten örök élettel ajándékozott meg téged? Hiszed-e, hogy az ő szent lelke által képes végigvezetni és megtartani egész földi életedet? Teljes bizalmat van-e abban, hogy az ítélet alól fölment majd, és az üdvösségbe fogad, amikor haza kell jönnöd meg? Hittel és teljes bizonyossággal tudod-e mondani, hogy kész az egész szíved és lényed, egész hátra levő földi életedben őt követni és őt szolgálni? Tudod-e mondani, hogy elhatározásod van, nem emberi befolyás, hanem az élő Istenbe és az ő fiába, a Krisztusba vetett hitvezetett téged. Az igeneket hallottuk, kérlek benneteket, testvérek, hogy jól véssétek a szívetekbe ezeket az igeneket, és a kérdéseket pedig kérlek, tedd föl magadnak is még egyszer, vajon mit válaszol rá. Amen.
alatod minden hatalom, menjen és földön. Elmente tehát erre az egész világra. Tegyetek tanítvánnyá minden népet, bemerítve őket az Atyának, a Fiúnak és Szentléleknek nevében, és tanítva őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam nektek. És ímé, én veletek vagyok minden nap, a világ végezetéig. Ámen. És nagyon örülök, hogy éjjel rátok előttetek, és nagyon vagyok vezetett azt idáig, és nagyon súlykodást vettek keresztül még a gyülekezeten jártattam. És az itt utóbbi időben nagyon sok mindenet még keresztül nekem az volt. Nagyon sokat segített, és fogta a kezemet, nagyon nehéz pillanatokkal és időszakokkal. És ez idő alatt erősödött meg bennem az, hogy nem tudok nélküle érni, szükségem van rá. Nem minden nap, minden pillanatban. És már csak tömegkezés nem szeretném ezt megpecsételni, hogy mindenben kövessem az ő parancsát, és vele élhessek, amíg csak élek. És hoztam egy igét, János Evangéliumban 3:5. Bizony, mondom néktek, ha valaki nem születik vízből és lélektől, nem lehet be is a országába. Köszönöm. Az Úr Jézus Krisztus mondta, bízzál le! Ha te hited megtartott téged, rassanító. Hited megvallása alapján merítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Megtérésem előtt nagyon ritkán olvastam Bibliát, elég sokszor feleseltem a szüleimmel, vagy veszekedtem a testvéreimmel, és olyan apró dolgokon tudtam felhúzni magam, amire visszagondolnál, azt mondom, hogy semmi értelme nem volt. A megtérésem Csehországban kezdődött, utolsó este, amikor az börtönben is megtértek. Ezen az estén, aki úgy döntött, hogy ezen Istent akarja követni, feltehette a kezét és kimentett mindenki, hogy imádkozzunk érte. Én nem tettem fel a kezem, de tudtam és éreztem Isten hívását, csak az ördög visszahozott azzal, hogy még várják, majd még rengeteg időm van. Miután hazajöttünk, és másnap este hallgattam dicsőítő énekeket, amiket a szöveg nekem nagyon fontosak voltak, mert rájöttem arra, hogy Isten nélkül nem tudok élni, és nekem szükségem van rá, és akkor este döntöttem el, hogy nem várok tovább, Istent akarom követni, és őt akarom mindig az első helyre rakni az életemben. És tudom, hogy ezentúl nem lesz tökéletes az életem, de is lesznek kísértések, de akkor Istenhez fordulok és hozzáimádkozom, hogy erősítsen meg. Az Úr Jézus mondta, én vagyok az Úr, az igazság és az élet. Senki nem mehet az Atyához, csak is én általam. Barbarics Dóri, hited megvallása alapján merítelek meg téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen.
hallottam is erről, és 16 éves koromban kezdtem igazán érdeklődni utána. Körülbelül 2 éve járok itt ide, ahol nagyon sok mindent szoktunk tanulni, és a dicsőítés is segít, hogy most is az van, hogy Istennek maradjak. Az utóbbi fél évben megtalálom, hogy meg kell változnom, mert így nincs célja az életemnek, ha Isten nélkül élek. Ekkor ismertem fel azt is, hogy bűnös vagyok, és ő is azért jött ide, hogy az én zíneimet is eltörje a halálával. Körülbelül másfél év alakult egy lányom, körülbelül nagyon jól szoktak lenni, itt is sokat tanulunk, és eddig segít abban, hogy közelebb kerüljek Istenhez. Az idei csavasszonyi kirándulás után gondoltam már végleg is komolyan, hogy befogadom Jézust a szívembe, mert a Biblia is azt írja, hogy én vagyok a világ világossága, aki engem kötött nem jár sötétségben, hanem ővé lesz az élet világossága, és én is világosságban szeretnék. Isten igéje mondja, aki a fiú, azért az élet. Akiben nincs meg az Isten fia, az élet sincs meg abban. Barnács Kriszti, hitted megvallása alapján elítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Isten igéje mondja, aki hisz a Fiúban, annak örök élete van. Az nem megy ítéletre, az már átment a halálból az életre. Angus Linda, hited megvallása alapján merítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen.
én választottalak ki titeket. És arra rendeltelek, hogy elmenjetek és gyümölcsöt teremjetek. És hogy a ti gyümölcsötök megvan. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és meghagytok terheltek, és én nyugalmat adok a ti szívetekre. Aki én hozzám jön, semmiképpen nem küldöm el magamtól. Ámen. Szeretném mi is köszönteni a fiatalokat, és azokat, akik most bemeítkeztek. Szeretném együtt dicsőíteni és örvendezni az Úr előtt értük, és szeretnénk áldást kérni az ő életükre. Fogunk énekelni pár éneket, amíg ők hajszállítanak és mi egyéb, de addig szeretnénk tényleg Isten dicsőíteni, és szeretnénk, hogy csatlakoznátok. Az éneket kérdeztek vetítve, nem tudom, hogy a fától ez a részét látja, hát nem fogjátok menni. Mikor még semmi nem létezett, nemzetek mélyen, királyok és bölcsek, nem volt élemben, és fölvi élet sem. De akkor már szeretnék engem, hatalmak jöttek, és tettegek, de bocsánat, minden senki nem kell. A földnek nincsen, csak élet feltenek,
szívem szüntel, méltó rám, aki értem adta véred, minden imádom. Téged illet, trónon áll, levalódom dicsérlek, téged már, a szívem szüntel, méltó rám, aki értem adta véred, minden imádom. Téged illet, téged illet, ó, téged illet, téged Mert Isten úgy szerette ezt a világot, hogy elküldte a fiát, Jézusba megváltott, hogy aki hisz és bízik benne, ne kározzon el, hanem örökké élhessen együtt az Istennel. Milyen mély és magas, milyen hatalmas, a kegyelmet, az irgalmat Istenem. Nem felejtem el, amit éppen lettél, nem felejtem el, minek előtt vesztegel, nem felejtem el, hogy a lényegre mossál meg. Jézus, ezt a szerelmet kifogadja fel. Magasabb az ég, mélyebb, mint a tenger, mindent elszállt össze, és sosem múlik el. Istenem szerelmet, többet érhet el, milyen mély és magas, milyen hatalmas, a kegyelmet, az irgalmat Istenem. Nem felejtem el, amit értem lettél, nem felejtem el, minek előtt vesztegel, nem felejtem el, hogy a lényegre mossál meg. Milyen mély és magas, milyen hatalmas, a kegyelmet, az irgalmat Istenem. Milyen mély és magas, milyen hatalmas, a kegyelmet, az irgalmat Istenem. Ennyi.
Ez a szívem vágyom, hogy dicsérjem. Uram, egész lelkem csak téged áll. Minden, ami van, most csak téged imádom, mint megváltó. Uram, téd a szívem, én átadom neked. Téged élek ki, minden érzetem, és minden egyes percben. Természetesen imádkozni fogunk. Azt olvasjuk a Szentírásban, Péter apostol a pünkösdi beszédekor, mint egy receptet mondta el, amikor azt kérdezték tőle, hogy most mit kell tenni, atyám, fiai, férfiak, akkor azt mondta, térjetek meg, merítkezzetek be valamennyien Jézus Krisztus nevére, bűneitek bocsánatára, és veszitek a Szentlélek ajándékát. A megtérés megtörtént a mi testvéreink életében, a bemerítkezést az előbb láttuk. És azért fogunk imádkozni, hogy Isten szent lelke vegye uralmat alá az életünkbe. Átadok Gábor testvére ezt a segítségemre, ebben, hogy együtt imádkozunk, és kérlek benneteket, hogy legyetek szívesek fölállni, és akiért pedig imádkozunk, majd azt fogjuk kérni, hogy mindig legyen szíves lelkétel. Köszönöm, Jézus, hogy mind a meghallottam, hogy szaladat kicsit gyermekkorom óta családi gyülekezetben megismerhetett az igényből téged, és mégis most jött el az ideje, hogy belátta, hogy egy szemben személyes megváltónak akarsz lenni, és belátta, hogy az ő bűneit bevallva bűnbocsánatot elvetett, és örült elfelett, hogy küldsz embereket, hogy töltse be az ő teljes valóját, és hadd uralkodjon te lelked ő benne az egész életén. Köszönöm, hogy te ezt meg is adod. Ámen.
Mennyei édesatyám, köszönöm neked, hogy Krisztinának az életét oda tehetjük a te áldott kezedbe. Így tették ezt a szülei akkor, amikor ugyanígy imádkoztunk érte, és bíztuk az ő felnövekedését, az ő hitrejutását, az ő Krisztusban megmaradását a te áldott kezedben, és most hálásak vagyunk azért, hogy elérkezett ez a nap. Kérlek, hogy ez drága megváltó, áld és őrizd meg. Óvd meg a botlásoktól, a visszaeséstől, attól, hogy az előtte álló időszaknak a kísértései, a párválasztásnak a kérdése, az életkezésnek a kérdése elfordítsa tőle. Köszönjük, hogy te ismered őt, és azt is tudod, hogy mi mindenre van szüksége. És arra kérjük, hogy te áldott lelked által tanácsol, vezesd, hogy mindig ott legyen minden érzése és érzelmei, a leghevesebb érzelmei előtt is az a hit, amit tőled kapott ajándékban. Köszönjük, hogy meghallgatsz. Ámen. Köszönöm, hogy Dóri is meghallottak, mert te szólítottad őt, és vártad, hogy hozzád forduljon, és belásstad, hogy bűnnel együtt nem lehet élni, és azt akarja, hogy bűnbocsánatot legyen, és ő ezt megkapta. Köszönöm, hogy örülhetek a bűnbocsánat fölött. És kértem, hogy légy te az Úr az életébe a legfontosabb. Köszönöm, hogy végigvezetted az úton, és most egy új életet kezdhetett. Jöjj Szentlélek is, töltsd el őt is, áld meg, hogy erős legyen, hogy felnőtté, lelkileg életté váljon, és ha jönnek a gondok, bajok, akkor is a ő hitét meg tudja mutatni, meg tudja valami te előtted és az emberek előtt. Köszönöm, hogy te meg is adod mindazt, amit hittel és bizalommal kérünk tőle. Ámen. Mennyei édesatyám, amikor hálát adunk Fenikóért, akkor sok olyasmit is kell együtt hoznunk, amit csak te értettél és te láttál. És be kell, hogy valljuk előtted, hogy a mi útjaink azok nem a te útjaink. És hogy amennyivel magasabb az ég a földnél, a te utaid, annyival magasabbak a mi útjainknál és a gondolataink, azok elenyészek a te gondolataidhoz képest. És tartozzunk hálát adni, Uram, a te szabadító kegyelmetért, azért, hogy Anikó mellé egy olyan anyost adtál, aki újra és újra bizonyságot tett, amit tehette. És köszönöm, hogy amikor egész élet eljutott ahhoz, hogy higgyen benned. Köszönöm neked ezt, hogy a megtört szív mellett elindított vagy. És amikor eljutott addig, hogy neked ajánlják szívét, köszönöm neked. És azért könyörgök, Uram, hogy tartsd meg és áld meg, akkor is, amikor nem úgy fogja látni a te csodáidat, mint ahogy most tapasztalja ezzel a második életben és a testében. Ha valami nehezebb és sötétebb időszak jönnek, kérlek, hogy soha ne felejtsek, hogy mit tettél vele. És segíts neki, hogy ez átadott szívéből tudjon úgy bizonyságot tenni hozzátartozó rokonai között, hogy azok tudják, hogy igaz, amit tudunk. Áld meg a családukat, és kérlek téged, Uram, segíts Anikónak megmaradni veled a szent lelked által, hogy megismét érted
Hát eljött a pillanat, amikor a gyülekezetünknek teljes jogú tagjai válnak. Nagyon szeretném, ha egyikőtök sem úgy gondolna erre, mint valami anyakönyvre, amikor bekerültetek, mert azt az igazságot tudnotok kell, hogy a menny kapujában majd nem fogják tőletek kérdezni, hogy van egy gyülekezeti igazolásotok. Az Úr Jézus vizsgál mindegyikünket, hogy oda való-e és oda lejuthat. Örülök annak, hogy egy lehetőséget kaptatok az Istennel együtt élni. Hogy mennyi ez az idő, ezt nem tudjuk, de hálásak lehetünk mindenhol. És annak is örülök. Reménységünket szeretnénk elénekelni az utolsó énekben. Jézus visszajön. Szerintem ismerni fogjuk ezt az éneket. Énekeljük együtt boldogan. Jézus visszajön, mindig készen várjuk. Jézus visszajön, mindig készen várjuk. Jézus visszajön,